Ezzel a számmal a Brigi szeretne kedveskedni a férjének, a bajnoknak a 32. születésnapjára, és a két gyermekük, a Jenny és a Zolika is kívánnak neki nagyon sok boldog születésnapot. Legyetek szerencsések! Egy pesti utcán sétáltam veled, és én közben fogtam a kezed. Te vagy az, kit megszerettem, veled más emberré lettem, megváltoztattad az életem. 18 éve már ennek, hogy én tégedet szeretlek, azóta élünk mi boldogan. Bajnok adott az Isten két szép gyermeket, együtt élünk boldog perceket. Teltek napok, évek múltak, emlékeink megfakultak, de a szívünk nem változott meg. Ugyanúgy szeretlek téged, és ez így lesz, amíg élek. Tiéd az én szívem, kedvesem. A Brigi mondja: Peri tu tal mes, tan tu genes.